Sziasztok! Én Andi vagyok, és itt van velem Emese. Sziasztok! Bevágódott. Hát és ez egy skyblockos videó lenne. Na, beszélj valamit. Még pont én. Nem tudom. Te sokkal többet szoktál beszélni a videókban. Isten, Mindig? akkor- Jaj! Hát az a lényeg, hogy van videó, mert nem volt. Van videó. Jobban nem találták. Akkor most mit csináljuk? Ja, vágjuk a földet. Várj, osszuk el a cuccokat. Osszuk De el. azt rakd szerintem vissza. Oda. Mert Mi? ha elveszíted és nem kapod vissza a cuccodat, azért kell növelni a földet. Ahogy csak hogy... Mi a szar? De írjuk be, ezt írd be, várjál. Várjál, először én is beírom. Először én is beírom, így. Mit? Ja, ezt neked kell beírni, várjál. Mi? Most írom. Péles, ne! Ki ezt már ezt a földet? Ja, azt hittem, hogy be akar. Itt van. Ezt írd be. Miért? Hát nem tudom, én is csak láttam egy videóban. Jó van. És a földeket, azokat tudod, mit kell csinálni? Azt, hogy tudod bővíteni. Kész. Ez jó. Itt semmi se változott. Tudom. Csak valamiért ezt be kell írni, nem tudom. De azért izéljük. Miért laggoltam be? Én is megálltam. Ja, én is, de most már nem. Most már én se. Tudom. Milyen mesteremci, most már elnézést, de annál szarabb. Csak a skyblock az menő. Eddig tetszik? Megint beálltam. Megint én is. De jó. Ezzel fog elmenni a videó is. Ja, az nagyon. Leestem! Gratulálok. Így beálltam, hogy leesem. Most is beálltam. Istenem. Hogy fog ez... Na, most már jó. Én is Most már nem jó. megtaláltam. Álladozik itt nekem. Na, most már jó. Most már nem jó. Jaj. Most mi a fasz? Na, Na, elnézést. Most már jó. Jaj, újra beírom. Per invite Andi. Ja, de nem De engedi. nem kell, csak be kell írni, hogy per Izland, és akkor oda teleportál. Ez menő. Tudom. Per Island. És akkor- Nehogy elkezdjük nekem ásni, mert már megcsináltam. Itt vagy. What? Ja, itt vagy. Még mondom, hol vagy? Megint beálltam. Én nem. Most így általában bepucsítva, ez benne lesz a videó. Tudom. Epic. Na most már jó, ugye? De akkor még itt lejjebb lehet ásni. Én megint beálltam. És törfutsz. Most megint beálltál? Igen. Megint pucsítok. Hát ebből egy nagy videó nem lesz, de legalább egy van videó, kettő, meg bocsánat, hogy nem volt videó, csak mit mondjunk? Csak egy dráganátos Andikánk azt hitte, hogy kitörölt egy csatornát. De Igen. közben nem. Igen, és akkor a csatorna azért van videó is. Tehát Hogyan ástad ki? Homok! azt nem most kiüsd! Mert ki... Ja, nem esik ki a fel. De belefagyok mindig. Szara MMC mondom. Van. De azokat meg kell tartani, meg valami. Mire? Nem tudom. Bocs! Na várj, most visszateleportálok a spamra. Oks, és akkor gyere. Aztán újra megyek, mert talán jobb lesz, mert neked is jobb lett. Jaj, majdnem beleestem. Yeah, sexy and over. Dőrbe! Még a fám vagy, nem. A szélka. Most úgy álltál be, mintha itt lettél ott. Most ott. Bocs, hogy itt halára kölgöm a videót, csak kölgöm kell. Hát, ha kell, akkor Fagyik. kell. Igen. Jaj. Idegbeteg. Na, Minden nagyobbítottuk a szigetet. Hát ja, és akkor, igen, és akkor kell valami, bocs, kell valami kőgenerátor állítólag. Azt tudom, hogyan kell. Én is tudom, mert benne van minden, mert tudod, van a jég és a... Mégse tudom. De kell A valami... lávát vedd ki. Ezt először, ezt szerintem el kéne. Én már nálam van a jég.
De a lávát is ki kell venni. Akkor az meg bocsánat, hogy odaadom akkor a lávás vödröt meg a mit csinálsz? Én kivágom a fát. Hogy nézek le, ez zumba vagy. De vagy odaad, mi a szart csinál? Vagy odaad... De én nem tudom, hogyan kell kőgenerátort csinálni. Felvetted? Mit? Nem, semmit sem vettem fel, csak a fát. Ó, bakker, akkor biztos. Itt van, még itt dobom, mint az állat. Hol van? Akkor gyere, figyelj ide. Nem kaptam meg. Ott van előtted, de... Ez mi volt? Ott van, kidobtam a jeget is. Mi? Hogyan kell kőgenerátort? Magyarázd el. Itt ezeket vágjuk ki, hogy legyen fánk, és akkor tudjuk csinálni is belőle valamit, mert... Jó, kirakom. Mi az a... Azt a lél. Kiraktam. Mi a... Te most felégeted a fánkat! Ja. Te most what? Ne szedjél. És ennyi fát kaptunk? Csak. Fos. Nálam még van 4, 3. Most nálam van 10, hogy átváltottam. És akkor ezt a dinnyemagot kell átkerizálni. És itt van egy kaktuszunk. Hát azt nem tudom, mire kell. Én a cukornádat tudom cukorra. És a tábla, hogy kiírjuk, hogy ki mapja. Igen, és akkor vagy berakom a töltsemetét. Úgy csinálom bigyusz cukut. Ó, és akkor a töltsemetét azt ne vedd ki még. Azt majd ide rakjuk. És majd csinálunk egy házikót. Igen, és akkor még a kőgenerátor. Jászló. Te hülye. Ez itt maradhat, ugye? Aha. Az Jó, is mert ez csodál. kell a földhez, itt. Tudod, kiásnád alatt, mondom, szia! Na ezt itt be tudom temetni. Mi a szar? Itt lebeg nekünk a ja. De ezt. Kiveszem ezt belőle és... Na, csináld meg a kőgenerátort. Ja, benne van? Itt Ja, kivetted? Nem, te adtad nekem oda. Ja, igen. Hol van a... Ide tedd azt az átkozott csemetét. Először a ládát tegy balré. Ilyen kevés fánk van. De a csemete nem fog kinőni. De ki fog nőni? Még itt Ide rakjuk. Várj, innen ásni kell föl. Hoppá, csenge. Mi van? Mit csinált? Mit csinálta? Itt egy csemete. De van még egy. Én még itt ásodnám be a csemetét, de jó. Jó, holnap Hunger Games. De várj, ide rakom. De ezt a csemetét rakjam bele a másikat? Vagy Rakd be! Ezt csinálj meg a kőgenerátor. Ahhoz kell valami! Én tudom mi kell, de nem tudom mégsem, mert meg kell nézni James videóját. De most ő nehogy már őt, ezt nekünk kell megoldani. De James MC tudja. Hát, max azt tudjuk, hogy így kiássuk. Így, hogy legyen. Jaj! Te hülye! Jaj! Van egy földünk. Te menő. Örömbe. Elveszed 2 föld miattad. Bocs. Nincs bocsánat. Jól tudod. Szép. Itt vagyok. Mégis megvan a 2 föld. What? Ez most hogy? De várjál, ezt én is beírom. Izland. Én nem tudom beírni, csak te. Te. Elrökölök. Nyugi nem. Még azt a töltsemetét, azt rakjam be? Berakhatod. Jó. Nagyon fura osztozni mindenbe a játékba, de nem. Ja. Így, jó. Ez nem azért mondom, mintha nem szeretnék osztozni. Neked melyik textúra van berakva? Kinecraft. Ez tök jó, nem laggolsz vele. Hát nálam meg a Easier Dove Safe, Faithful, régen James. De hát nem tetszik az a textúra, meg más videósnál is láttam, úgyhogy miért? Én a Vitality-t láttam csak. Na. Mi a Vitality Faithful? Azt.
Ja. Homok. Kell egy homokos? Aha. Szerintem most kéne egy picit használnunk az jó dinnyemak, meg akkor kéne egy picit, várjál. Így... Jó, megcsináltam. Biztos, mindjárt megnézem. Csak ezt így, nagyon hallatszódik az egerem? Nem. Addig gyorsan, most ide gyorsan lerakom, random. Mindjárt, voltam ezt a kibaszott egeret másra. Így kell? Igen, így kell. Ja. Mi a szart? Dinnyét az kell, úgyhogy ezért ide lerakom. Most, ja, így, és így. Na, ja, ide. Ezt ne üss ki lehetőleg, oké? Okay? Mert nem lesz dinnyénk. Úristen. Tudod, kiestél volna. Tudod, kizumoltam volna. Jaj, ki akartam ásni. Szerintem berakom az értékes cuccokat ide. Levegött. Az előző szigetemen tudod mi volt? Az volt, hogy várjál, ásom, és belém ugrik a pofámba egy pókica bakker. Csinálok egy kardot. 2 kardot, bocsi. Én nem vettem ki a botot. Észrevettem, na add ide. Add ide. Az anyád úristen itt. Ott van. Ja, ott van a kezdet. Viszkatozó. De jó, gyönyörű nem. helyre raktad. Jó, ilyen nem. szexi. És hol van a másik csemete? Ja, Nem. itt van a másik csemete. Nem csináltam neked kardot. Akkor miért ja, itt van. Nem csináltam neked kardot. De ne! Ezt most belerakom, hülye. Szerintem rakjuk bele. Jó. Azt a büdös jó. És leestél? Taps. Szerintem innen ezt kiütöm, és akkor lerakjuk oda a... Azt hittem, hogy szerintem legyen még a vidinek, de nem lesz. De nem lesz vége. Igen. Bajod van. Azt hittem, hogy azt mondod. Remélem ki fog nőni. Hol a chest? Hova? Ide raktam, hogy belerakok És a minden cuccokat elloptad. Belerakok mindent. A cukrot is. A finom candy-kat. Csinálok. De hülye! Csinálok cuccokat. De nem arra van a fa, te hülye! Mindegy. Kéne valami ide fölre van. Csinálok baltát. Boltok. Abból elég csak egy szerintem. És szerintem még egy facsemetét ültetek, mert... És egy csákányt, abból is elég csak egy. De akkor még egy facsemetét, mert lehet, hogy nem fog addigra kinőni, és kéne várni. Hát 4 darab fa maradt. Ne ide ültesd, így nem fog kijönni. De várjál, itt tudod mi a leghülyeség? Várjál, itt van még alattunk valami? Nincs. Homok van. Itt még van! Jaj. De ezt vegyük ki szerintem. Ez nagyon égő volt. És most nem tudom visszatemetni. De jó. Jó, mindegy. Mert 2 földem van. Ja, de vissza tudom. Gratulálok. De azért kéne föl, tudod miért? Mert ott meg tudjuk csinálni a kőgenerátort, és akkor lesz... Nem kell hozzá föld. De például a fa azok szétégik, te hülye gyerek. Tudod, égne az egész ég a gyerek. Te most kiütötted? Igen. Te! Vagy benn maradt. Mindjárt megfullad nekünk. Én ezt ilyen a Nover. Ez női? Beraksz kalapot? Nem, majd igen, egyszer soha. Én ilyen a Nover. Ez mi volt? Mondja már ki az a kibaszott van. Csináltam cukrot. Nem csinálsz. De bakker nem tudjuk ültetni! Hoppá! Ó, ezt elrontottuk. Na mindegy, most van egy cukrunk. Akkor van egy cukrunk. Legalább valamit tudunk csinálni. De például a kaktuszból mit lehet? Te mit csináltál? Csináltál fabaltát? Facsákányt? Mondtam is. Te! Hülye! De legalább lesz fánk, és akkor tudunk majd újra hasznosítani. Úgy, akkor igazából... Én ehhez nagyon nem értek. Ja, én is nagyon úgy vagyok, hogy pucsítsunk örökbe.
Várjál, felhasonlítom. Valamire felhasznosítom a fát. De várjál, akkor ez majd kinő, és hova raktad a másik? Mi a szart? Akkor lerakom még egyet, hogy... Újra hasznosítottam. Hé, jelztem, hogy elloptad a fabaltát. Hé. Üsd már ki. Ezt ide lerakjuk ide. Ebből lehet a házunk. Földből? Dehogy! Ja. Ott nem fog kinőni semmelyik. Először csak egyet, aztán még egyet, érted? Aha. Én is úgy csináltam a saját Gömb Survivor-ömön. Így lesz. Amit nem sikerült felvideózni, mert a videózni, mert a drágátos Flex barátunk Több magot is előtettem. nem működik az egér. Esküszöm, nem működik az egér. Ez már jó. Igen. Nem működik az egész. De nem esik az eső is. Csenge! Te hülye! Ki az a csenge? Ki az? Nem tudom. Az egy osztálytársad, nem? Te mindig összekeverlek. Te hülye! Te átkozott gyere! Ez nagy. Te átkozott gyere! Hova raktad a facsemetét? De mindig kiveszed. Jó, nálam van 2 jég is. Ne rakd oda! Most nem tudok ütni? Ne! Ide! Vadállat! Azt tudom, nem tudlak ütni? Ja, végül kiesett. Lag volt. Jó lag. Most újraírhatom be per Island. Igen. Szép kell. Na várj! Kell nekünk 2 föld. Mi az? Hát, hogy kinőjön. Hoppá, ez nem kellett volna. Bakker, most jó, legalább lesz, várjál. Te hülye! Van vízünk. Kiesek. Most túlszok. Van végtelen vízünk, ami jó. Meg itt esek, mint az állat. Na hát akkor mégis csináltam egy jó dolgot. Szerintem az az Island biom, mert azt tudom, mire volt. Úgyhogy meglátom. Szúszok, zuhanok! Látlak. Vagy nem látlak. Ja, De felúsz. látlak, szép. Szióka. Na, van De mi a földed. Ez, oda nekünk az kell. Kell 2 föld. Jó, most egy... Na, itt van 3. Wow. Nem úgy, te! Na! Szerintem a következő videóban... Nem! De! Nem! Te szedd ki onnan! Mit? Jó. Azt a lila... De nem a... Jó, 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 jó. Oké. Per Island. Fogadjunk, hogy el fognak tűnni a cuccocskáim. Nézd! What? Van kajánk, mindenünk van izénk. Írd be, Nekem aztán van, nincs. hogy Perkit kezdó. Oké. És akkor meg lesz, chestünk is lesz, meg izénk is, úgyhogy már meg Fa. vagyunk. Aha, írd be, hogy Perkit kezdó. Tényleg. Így már meg vagyunk oldva, és rakj ide le chestet, és akkor... hova tűnt? Ja, itt vannak. Nem, hova tűnt? Ide mit rakjunk? Cuccokat. Grat. Várjál, ahol van fánk? No, kupa. Van itt föld? Van. Van 3. Az a baj, hogy van, nincs fánk. Van jegünk. Van. Van jegünk. Tudod, van székünk? Van. Van homokunk? Van. De akkor ezek a facucok nem kellenek, akkor azokat használhatjuk. Igen. Akkor adom, gyere. Né. Várjál, így. Né. Adjam? Né. Ne. Né. Kidobtam. Né. Mit csinálsz? És felszedted legalább? Né. Nem. Uramisten. De van fánk. Né. Nem szedtem fel semmelyiket.
Jó, durat. De van nálad. Te. 3. Az jó, nálam meg 3 fa. De mi a szar csináltál? De itt temesd be ott. Így. És akkor itt is? De fog nőni a fánk végre! És csak még ide kell. És meg De párszor most megint kiszedted a töltsemetémet? Azt a gecis mindenre. Nem bunyózunk, nem bunyózunk. Ja, de jó. A segédbe egyet lökhetek? Nem. Feldugtad. A hova? Senkemből. Jó, na, nem ások ki semmi. Azt látom, hogy nézd, ezt láttam, nézd, ezt. Mi a bajod itt? Azt a ezt a táblát is szerintem rakjuk így, van tábla, nuki tábla, akkor jó. Így. Hol a szingbe? Hol a tábla? De várj, például ne is ki. Nem. Hanni és... Ha nem működik. Se. Táblája. Agykövet. Nincs kövem. Agyföldet. Nincs földem. Agyhomokot. Hát van valahol a Ember. Van még jegünk? Tudom, hogyan kell kőgen itt. Hát én is tudom, te hülye! Nagyon könnyű. Akkor meg... Mi a szarcsi? Adjál még valami anyagot. Nem, nincs. Anyukál, de Nézem, Perkit. beakadtam. Én nem. Na megvan. Adj még valamilyen anyagot. Jó lesz barkácsasztal? Meg csesz? Nem. Akkor nincs. Perkit, Bár jó lesz, de felég ugye Mi? az, mert kőgen így csinálok. Ja. De nem fog felégni. Kemence? Most vettem ki. Ugrat. Ne, ezt a kemencét, bocsi, a kemencét inkább ide rakjuk. De 3 blokkosnak kell lennie, ugye? Igen, de akkor adok kemencét még. Ott van. Everything bugyú. Adjak És így akkor még egy kitör. barkácsasztalt. Mi? Ott egy barkács. Szedjem ki? Itt Ne, van azt a nem. barkácsasztal. Ja, még kell nekem egy. Csesz. Tök mindegy mi. Akkor itt van 2 is. Ott van. Mit csinált? Szerintem amondó vagyok, hogy... Nem, Mi? nincs vége a videónak. Nem. Nem is ezt akartam. Na, látod? Na, ez mi volt? Ja, Kőgenerátor. tudom. Elromlott. De obszidián. Menj, akkor menj arra. De. Yeah. Hogy fogjuk kijutni? Okos. Könnyen. De ott Én- egyszerre üssük, akkor... Jó, te üss. Kezdem. Jó van. Van legalább egy kövünk, amit ide most lerakok. Ezt szerintem az egészet elrontottuk. Szerintem nem mondhattuk el, jól csináltuk. Mert van kőcuccunk, csak fa kéne, amit te nem engedélyezel, hogy nőjön. Szegény. Hova raktad? Everything would Én kiütöm. Kiütöm. Kiütünk. Látom, ajá, ez onnan. Nem raksz le sehova semmet. Akkor majd, hogyha azt... Ja. Jó, föl. Elromlott a kőgenerátor. De újra nem tudjuk már csinálni. Hát ja, de már mindegy. Meg kapsz kőcuccot, úgyhogy most nem. De a kőkeme kell. Nem jött meg, nem adta az obszidián. Hát ezt mondtam neked egész végig. Kezdtél Ja. kenyér? Nem kaptam meg. Kenyeret Amúgy itt a vizet felszedem.
Ja, legalább lesz vízünk és tudunk fürdeni. Tudod, mindent tudsz csinálni. Mi az szó? Csicsilár, édes csicsilár. Te mit csináltál? Kiszedem azt a helyet. És ezt így? Ez. Mi van Hol vele? van a tök mag? Nem nő a dinnye. Hát, hogy például... What? Esek! Húszok. Grat. Meg itt, ott van a... Jó, nem tudtam úszni. Jó, és akkor jövök a szigetre és vége a vidinek. Ne! De, és akkor a következő. Hát akkor sziasztok. Várjál, most zoomolva vagy.